jutott 15 lejt, még úgyis kellett fizessek majdnem 35-öt, bazd meg. Hát az egy mosodik leves és egy második, igen, a második paleton egy olyan porció, mint amilyeneket adnak Móváron, de hát még felét se közelíti meg. Tudom, ezt számolsz, a kaja se jó. Kaja is elég gyenge, szar. Mindenhol meg vannak drágítva a kajákból, de Csúcsán is a Rus 60-ot felújította, mióta egy kicsit megújította, hogy most már faszák, olyan drágaságban bazzeg ott is, hogy katasztrófa. Hát, drágom, én $3 de alulújra szoktam inkább kajálni. A jobb kézfelülap a kicsibe, vagy melyik az? Hát nem mondom, van a Rus 60, teszem fel innen mérve. A második vendéglés az előtte lévében, az közvetlenül egymás mellett. Jaj, a minizoknyásból? Igen, de azt jó, akkor én meg vagyok elégedve vele. Azt én vagyok megharagudva, azt egyszer hogy kibasztak velem, de nem megy én oda. Az irás. Bementem, hogy 4 óra felé, fél 5-kor. Hát jó, hogy mindenki aludszik bazeg, de hát non-stop bazeg. Én ha dolgozok egész estes, egész nap, s megehezek, akkor azért van nyitva, hogy menjek, bejegyek, nem? Házilag. Nos, bemegyek, fáj, mindenki aludt, érted, ott összetéve a székelyek, betakarozva, alusznak a picsák, fel kell egyik nagy válmoson, a nagy duzzogva odajössz, csébrés, mit tudom én mi, hát mondom, nyugodtan mondom neki, hogy mi, valami húst rendeltem, szalmakrumplival, elment be a konyhába, nem tele, az meg egy olyan 15-20 perc, érkezik ki egy adaggal, de úgy képzeld, az meg, hogy a szalmakrumplit is, amit mit tudom én sütünk, mi vagyunk, mit tudom én otthon vagy valami, ami az aljára lehull, hogy kiveszed a szalmakrumplit, azok a darabok, amik lehullnak az aljára. Azt jót borítva tányérra, egy szeles fúj, de még akkor is belül volt vágva késsel. Már látszolod gazeg, hogy maradék, illet onnan összeszedve. Ő mikor kitett előmbe gazeg, mondom, hogy légy szívesére, tűnje, mondom, ha kell ki is fizetem, de azzal nem kérek semmit, szerettem a kabátomhoz kijöttem. Az ügyelető. Azt a véget motoszikókat szívizték neked. Azt a hús szerintem maradék volt, mondom, még felé volt vágva késsel gazeg. Amit tisztom, én valaki nem tudta megenni, vagy mi a fasz. Tudod, kikoszta előmbe gazeg. Ha mondom, ezt riszket meg kell mondom, szóval felvettem a kabátomat, kimentem. Szóval azt mondtam, többet a büdös életben nem megy oda. Nem tudom, hogy ilyen nem voltam, de így jártál, így sokszor jártam még a napközben. Finom kaját ottok, kifogálással nem volt bajom. Annyiban jók a csajok, mert még szoknyában vannak, látod. Én most már azért nem kezdek vándorlóba menni, és szarni évegettem. Hát igen, de jobb az étvágyat. Vagy még jobban lámel. Vagy. Hát, de azért az éttermek is sokat számít a kiszolgálásra is. De jön egy olyan tisztámány 40-50 éves túl lénasszony, akkor meglátod azért még kedvesünk tenni előtt az étvágyat. Hát mondjuk ez vízzel, múltkor megálltunk, Aranyszéva között álltunk, meg az egyik haverommal kajálni. Jó, kértem egy lálát. Ő az. Csak kávés.